Sziasztok, én dr. Melinda vagyok, és Budapesten végeztem tanulmányaimat a MOME tárgyalkotás képzésén. Diplomaprojektemben pedig a mikroalga termesztés és felhasználás lehetőségeivel foglalkoztam. A diplomamunkám központi eleme egy otthoni mikroalga tenyésztésre alkalmas fotobioreaktor. A termesztőegységbe betöltjük az algakultúrát, a folyadékkultúrát, amelyet fokozatosan fölnevelünk. Ezt leszűrjük az alsó edénybe, ahol pedig egy szűrőpapírt helyezünk el, és azon keresztül alulra összegyűlik a folyadékkultúra, és fölülre pedig a biomassa, amit utána közvetlenül fogyaszthatunk. Az állványon megtalálható egy fűtőelem, amely ez a spirális alakú üvegcső, és egy világítóelem, aminél a lila szín leginkább a piros spektrum miatt alakult így. Talán nem is gondolnánk, hogy az alga milyen sokoldalú tápanyagforrás lehet. Nagyon egészséges, mert a termesztéséhez sokkal kevesebb víz szükséges, mint az általános növénytermesztési eljárásokhoz, vagy magához az állattenyésztéshez is, úgyhogy ezekből a szempontokból is kedvező.